Sziasztok, Attila vagyok és üdvözlök mindenkit a csatornámon. Ma, mint ahogy a címből láthatjátok is, olyan könyveket fogok bemutatni, amit mindenképp 2021-ben szeretnék elolvasni. A 2020-as évet viszonylag jól zártam, hiszen 61 könyvvel fejeztem be az évet, és szerintem az nagyon jó, legalábbis hozzám képest. Ha már csak azt nézzük, hogy 2019-ben 11 könyvet tudtam csak elolvasni, és abból szerintem 9 minimum manga volt, tehát hogy eléggé nem vittem túlzásba abban az évben, de nem is értem rá nagyon akkor. Nem értem el a tervet, igazából nem is nagyon csináltam tervet, de örültem volna neki, hogyha 100 darabbal zárom minimum az évet, vagy annál többel. Mindegy, én annak örülök, hogy ez a 61 is összejött. Ahogy is csináltam egy ilyen listát, de az eléggé így random volt, és csak egy ilyen Instagram posztban írtam ki, hogy milyen könyveket szeretnék mindenképp idén elolvasni. Nyilván akkor még nem is videóztam, tehát hogy videót semmiképpen se csinálhattam volna. Természetesen az a dolog az nem jött össze. Nem is tudom, hogy mennyi könyvet vagy sorozatot tettem föl, de majd ide beszúrom azt a fotót. Lényeg, hogy nem jött össze, de idén meglátjuk majd, hogy mi lesz. Oké, a lényeg még, amit el szeretnék így az elején mondani, az az, hogy ezek a könyvek, amiket feltettem így a listára, azok, tehát így megvannak nekem már. Maximum úgy, hogy például el akarok olvasni egy sorozatot, de még csak az első 2 része van, és még a többit nem vásároltam meg. A lényeg az, hogy legalább az első része az megvan, és azokat szeretném. Idén egyébként szeretnék arra törekedni, hogy addig nem akarok könyvet vásárolni, amíg van olvasatlan. Ezt tudom, hogy nem fogom tudni betartani, de ha vásárolok is könyvet, akkor azt úgy szeretném, hogy maximum olyat, ami elkezdtem a sorozatot, de nincs meg az utolsó része. Tehát maximum itt tervezek könyvet beszerezni, addig, amíg van olvasatlanom. Oké, akkor el is kezdem. Az első sorozat, ez igazából nem egy sorozat lesz, hanem 2. Az egyik már ebből olvastam, és ez egyébként a Percy Jackson sorozat, a Rick Riordan-től. Na szóval én ezt már olvastam, azt hiszem tavaly előtt, tehát hogy elolvastam mind az 5 kötetét. Nagyon tetszett, nagyon megörültem annak, hogy az író tovább vitte a történetet, és ugye megírta az Elveszett hős sorozatot, ami szintén ugyanúgy, mint a Percy Jackson, 5 darab könyvből áll, viszont ezek jóval vastagabbak, mint a legelső sorozat. De ezt még nem kezdtem el. Nagyon régen olvastam tényleg, tehát hogy 2 éve a Percy Jackson-t, és nem nagyon rémlik már úgy minden. Addig nem szeretnék neki kezdeni az Elveszett hős sorozatnak, amíg ezt el nem olvasom, és akkor úgy, tehát ugye a 2-t egyben elolvasni. Szintén itt az a helyzet, hogy az első 2 része van meg, a maradék 3 nincs, úgyhogy azokat meg mindenképp meg kell vennem. Nagyon tetszett ez a sorozat, és kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz ez a második, mennyivel lesz jobb, sokkal hosszabb, akár és sokkal több benne a történés, és nagyon kíváncsi vagyok rá. Írjátok meg egyébként, hogy ti ezt olvastátok, vagy nem. Azért egy picit szeretnék mesélni mindegyik könyvről egy picit is spoilermentesen, nagyjából annyi, ami így a hátulján is kiderül, hogyha esetleg te nem olvastad, akkor ha. Mint ahogy ki is derül a címből, ez egy olyan sorozat, amiben görög mitológiai istenek vannak. Percyről szól, aki egy félvér, nem mondom meg, hogy melyik istenségnek a gyereke, de igazából, mint ahogy ki is derült szerintem ebből, hogy ez egy fantasy sorozat, röviden erről szól a Percy Jackson. A következő egy olyan sorozat lesz, amit nem tudtam idén elkezdeni, mármint hogy tavaly, mert nem volt meg az összes része, és egyébként ez 2 sorozat lesz, az egyik pedig az Üvegtron sorozat, a 3. és 4. részét ezt egész évben varáztam, természetesen kemény táblás változatban. Puhában mindenhol lehet kapni, csak keményben fogyott el szinte. Mindenhol vadásztam, és végül a ti segítségetekkel tudtam ezt így beszerezni, a 3. és a 4. részét is. Tehát, hogy Üvegtron, ezt egyébként nem olvastam, még annyi, hogy van egy ilyen előzménykötete, az Orgyilkos Pengé, amit elolvastam, és mint kiderült, nem kellett volna, mert hogy tehát én nem ezzel kéne kezdeni, mert elég spoileres az első 2 kötetre, azt hiszem, vagy lehet, hogy még a 3. is, de szerintem ezt is ilyen 2018 vagy 2017-ben olvastam, tehát és semmi nem rémlik belőle. Ez is egy fantasy sorozat, a James írta egyébként, Vörös Pöttyös, tehát egy könyvmódképzők adta ki itthon, mint ahogy a Percy Jackson sorozatokat is. Arról szól, hogy van hogy is hívják a csajt, valami Selina Sárdot Hill, azt hiszem, őróla szól, aki egy bérgyilkos, úgy indul, hogy be van zárva egy ilyen börtönszerűségben, vagy nem tudom, itt a bányában él, szóval innen indul ez az egész sorozat, és igen hosszú, mert 7 kötete van, és a könyvek sem rövidek. Ez a második sorozat, amit itt szeretnék elolvasni idén, és hát igen, ez már így nagyjából
17 darab könyv, úgyhogy lesz mit olvasnom. Egyébként szinte az összes könyv, amit felraktam, azok sorozatok, tehát egy szimpla könyvet nem is tettem fel, szinte mindegyik fantasy. A következő az a Tüskék és Rózsák udvara, szintén Sarah J. Maas-tól. Ezt elkezdtem nyáron, és elolvastam az első 2 részt, és belekezdtem a harmadikba is, viszont a harmadikat félbehagytam, és azóta nem is kezdtem neki. Őszintén szólva, légkapkodva olvastam el ezeket a könyveket, de mindenképp szeretném újraolvasni az első és második részt is, mert nem azt mondom, hogy nem rémlik belőle semmi, de minden kis apró részlet nem, és úgy éreztem, hogy ha már tényleg újra elkezdem, akkor elolvasom ezt az első 2 részt is. Egyébként nagyon tetszett ez a könyv, nem is tudom, hogy miért hagytam abba, de nem tudom, tényleg a lényeg az, hogy ez a harmadik sorozat, vagy hát a negyedik, amit így el szeretnék olvasni. Egyébként ez is egy nagyon jó kis fantasy sorozat, mi más. Arról szól, hogy van a Fejrú, aki elmegy egy nap vadászni, és kiderül, hogy nem egy farkast ölt meg, hanem egy tündért. Átviszik a tündéreknek a birodalmába, hiszen ez egy olyan fantasy, van hozzá egyébként térkép, és így gyorsan megmutatom nektek. Tehát, hogy külön van választva az emberek világa és a tündéreké, Fejrút ez miatt átviszik, és innen indulnak az események. Nagyon jó kis fantasy sorozat, egyébként ajánlom mindenkinek, és nagyon jó kis romantikus könyv is, de higgyétek el, hogy nem annyira túlzott a romantikus, mert azokat én sem szeretem annyira, ez kellően volt romantikus. Jön egy következő sorozat, szintén fantasy, ki gondolta volna, ez hát igazából itt nem effektív a Gonosz Fortélyok trilógiára szeretnék csak utalni, hogy azt szeretném elolvasni, hanem az Ányvadász univerzumot, az összes könyvét, ugye, amit itt láthattok, és egyébként a következő videó az egy rendezős, könyvpolc rendezős videó lesz, hiszen nem fér már el, tehát hogy már megvan ennek a második része is, de nem tudom már hova rakni, és ezért valahogy át kell módosítanom az egész polcot, hogy beleférjen egy sorba az összes könyv. Szóval az egész Ányvadász univerzumot szeretném így elolvasni és befejezni. Igazából elkezdtem ezt már az előző évben. Meséltem a 2020 decemberi olvasmányos videómban, amit itt akadtítva meg tudtok nézni. Elkezdtem és elolvastam 3 darab végzetereké könyvet, meg 1 darab pokoli szerkezeteket is, de viszont még abban is vissza van 2, vissza van még az Ányvadász könyvek, Gonosz Fortélyok is, a Vén Krónikák sorozat, az Ányvadász Akadémia sorozat, nem tudom, említettem, ebből is 2 vissza van, ott van a Malek trilógia, első kötet, amit megvettem, Ánpiac kísértetei, és ennyi. Ennyi. Egyébként még jelent meg itthon könyv, nem itthon, külföldön, tehát ugye a Malek trilógiának a második kötete az megjelent még külföldön, és a Chain of Gold, vagy Chains of Gold, nem tudom, ide teszem majd a borítóját, szóval az a könyv is megjelent, és ezen kívül még egy trilógia meg fog jelenni, de mindegy, majd erről szeretnék egy külön videót csinálni, és hát nem tudok itt effektíve egy sorozatról beszélni, hiszen mindegyikben más, a főszereplő más időben játszik, a pokoli szerkezetek az a viktóriánus London idejében játszódik, a végzetereké az 2005 és 2007 között, talán valahogy így. Aztán a Gonosz Fortélyok az 2012-es években indul, a Malek trilógia szintén a napjainkban, szóval eléggé sok időt lefedez az egész sorozat, és mindegyikben szinte mások a főszereplők. Szóval a lényeg annyi, hogy van egy világ, amiben vannak ányvadászok, akik démonokra vadásznak, vannak benne vámpirok, tündérek, vérfarkasok, boszorkánymesterek, az ányvadászok ilyen kis rúnát tudnak rajzolni a testükre, amíg felerősítik magukat, és úgy harcolnak a démonok ellen. Én örülök benne, hogy ennyire el van nyújtva ez az egész, mert tényleg szinte mindegyik könyv nagyon... Tehát mindegyik könyv annyira izgalmas, és ennek annyira örülök, hogy nem érződik azon rajta, hogy erőltetett és kész. Szerintem ez egy nagyon híres sorozat, nem is kell nagyon bemutatni, de azért hát ha mondom, van olyan, aki még nem olvasta. A következő ez egy trilógia lesz, és most már elindult még egy trilógia, tehát hogy 2 trilógia lesz szerintem, és ez egy magyar író, ez Leiner Laurától az Iskolák Országos Versenye. Én ebből csak az első kötetet olvastam az év elején, megvan a második része is, de nem olvastam tovább. Nagyon tetszik egyébként, arról szól, hogy minden évben megrendeznek egy versenyt, ugye az IHO volt rövidítve,
iskolák országos versenyen. Itt a főszereplő lányunkat beválogatják. Az Újvári Hannának a mamája mindig úgy említi, hogy az éhezők viadalán vesznek részt. Lényeg, hogy ez egy ilyen verseny feladat sor, iskolák vesznek rajta részt, és csak egyetlen egy csapat nyerhet. És megmondom őszintén, amikor megvettem ezt a könyvet, én nem tudtam, hogy ez egy trilógiában van elnyújtva, mert hát gondoltam, hogy jó egy verseny, hát mondom, akkor egy könyv alatt le lesz zavarva, vagy minden, de nem, viszont ennek nagyon örülök, mert szerintem Leiner Laura meg tudja úgy írni mind a 3 könyvet, hogy érdekes legyen és mindig fenntartsa az érdeklődést, és pörögjenek az események. Én nekem az első az nagyon tetszett, ez volt egyébként az első könyvem tőlem, és nem bántam meg, hogy megvettem. A következő könyv nem egy sorozat lesz, és nem is fantasy, hiszen ez Colin Hoover-től a November 9. Ezt nagyon szépen köszönöm Eszinek, ezt kaptam tőle a BookTube Secret Santára, mert ő húzott engem. Szóval ezt nagyon szépen köszönöm, nem tudom, hogy miről szól, nem is szeretném elolvasni. Nagyon sok olyan könyv van, amiről nem szeretném elolvasni, hogy miről szól. Maximum csak tudom a műfaját, az, hogy férfi vagy nő benne a főszereplő, és ennyi. És ez a kötet is olyan, én a Verity-t sem olvastam el, azt hiszem már, mint így az elejét, maximum akkor, amikor elkezdtem a könyvet. De nem szeretném tényleg, nem tudom miről szól, annyit tudok csak, hogy nagyon dicsérik, mint az összes Hoover könyvet, és én nagyon örülök, hogy ezt kaptam Eszitől, mert ezt így el fogom olvasni. Valószínűleg erről is fogok csinálni egy olvasós vlogot, hiszen a Verity-s olvasós vlogot azt nagyon szeretétek, úgyhogy úgy éreztem, hogy akkor még egy Colin Hoover könyvvel megcsinálom ezt, szóval ezt mindenképp. Ezt egyébként rövidesen, tehát hogy ezt így nem szeretném annyira húzni, mert ennél nagyon kíváncsi vagyok. Úgyhogy lassan ebből lesz egy videó fent a csatornán. A következő kötet is egyedülálló, igazából ezt elkezdtem, de nem olvassam tovább. Stephen Kingtől Az Intézet, nagyon vártam ezt a könyvet, és igazából, mindjárt megmondom nektek, 161. oldalig jutottam benne, és nem olvastam tovább. Nem tudom egyébként mi ez velem, de Kingtől elkezdtem az Azt is, és azt is fogtam és abba hagytam, így 100 oldal után, ezt is valahogy, nem tudom, nem mondom azt egyébként, hogy nem jön be az írónak a stílusa, csak lehet, hogy pont egy ilyen időszakban fogott meg, amikor úgy nem is volt nagyon kedvem, tehát így nem volt kedvem úgy se olvasni, semmit csinálni, nekem nagyon sokszor van ilyen, de igen, nem olvastam ezt a történetet tovább, amit sajnálok, mert tényleg nagyon vártam, és szinte, tehát amikor megjelent azon a héten már meg is vásároltam. Röviden arról szól ez a történet, hogy van egy kisgyerek, akit elrabolnak, és bezárják egy intézetbe, ahol ilyen különleges gyerekek vannak. Megmondom őszintén, amikor én ezt elkezdtem, hogy kicsit elfogadt egy ilyen kis csalódottság, mert én nem tudom, nem olvastam King könyveket, meg ilyenek, de baromira hajaz a lány, aki tud repülni. Szintén ugyanez a történet, van egy lány, akit hát ott nem elrabolnak, hanem a szüleik iratják be egy intézetbe, mert különleges képessége van, hogy tud repülni, és ott ki akarják nyerni az erejüket, és ezt felhasználni valamire. Itt még nem tudom, hogy miért kísérleteznek a gyerekeken. Nem mondom azt, hogy azért nem olvastam ezt tovább, mert hogy így megvolt a hasonlóság, csak úgy érdekes volt. És hát az utolsó is egy sorozat, hogy már ne csalódjatok bennem, ez a Vámpírnaplók sorozat. Igen, elég hosszú, 10 darab kötelet, fú, de könnyű egyébként az Intézethez képest, meg pici. Szóval eléggé hosszú ez a sorozat. Magát én a sorozatot, tehát azt láttam először, imádtam, az egész középiskolás éveimet végigkísértem, és hát még viszonylag akkor megvettem a könyveket, nem olvastam el. Idén egyébként majdnem ki is szelektáltam őket, de aztán úgy éreztem, hogy hát inkább mégsem adom el, adok nekik egy lehetőséget, azóta se olvastam, megkezdtem el. Az első 4-et már szerintem baromi sokszor elolvastam, mindig elkezdtem, de soha nem folytattam. Hát meglátjuk, hogy tudom idén végig szenvedni ezeket a könyveket, de nem tudom, tényleg amikor így el akartam adni, hogy jó, akkor megválok tőle, valami úgy megszólalt bennem, hogy ne add el, mert tényleg ez is viszonylag olyan régóta megvannak. Nem annyira, de közelít a Harry Potter felé, és hát meglátjuk tényleg, hogy előre vissza történet, és hogy elolvasom el. Hát nem is tudom, hogy ezt is úgy nagyon be kéne mutatnom. Azt tudom, hogy nagyon nagy a kavarás a sorozat és a könyv között. Nem minden egy vámpíros, romantikus, természetfeletti, cuccos könyv. Ennyi. Szóval igazából ezek azok a könyvek, amit így felszerették mindjárt a listára, és el szeretnék mindenképp olvasni.
Nem 2 könyv, de igazából egy egész éven van rá, meglátjuk tényleg, hogy lesz időm. Annyi még, hogy szerintem majd fogok csinálni egy olyan videót, ami szintén 2021-es, de olyan könyvek, amik nem jelentek meg, viszont várom, hogy megjelenjenek. Annyi még, hogy az előző videómban azt ígértem, hogy innentől rendszer lesz az egészben, hogy hétfőn lesz blogbejegyzés és csütörtökön videó, viszont rengeteg videóötletet írtam fel, és nagyon sok videót tervezek idén felvenni, és nem tudom, hogy nem lesz kevés ez a heti 1 videó, szóval lehet, hogy heti 2 videó is lesz, ezt nem tudom, majd kiötlöm így a napokban, hogy hogyan legyen. Minden esetre most ez volt így a második videó idén, egy olyan videó lesz a következő, hogy polcot rendezek, és közben videókra válaszolok. Kérdésekre válaszolok. Na mindegy, következő videóban találkozunk, legyen szép napotok, és olvassatok sokat, sziasztok!